Gyerünk, barát! Ezek a buzik! Na, elmonduljátok már, van egy... No, Nem csinálom. gyere ma! Nem lassan, ide. Elfogtad, kemény vagy Rambó. Olyan vagy, mint Pétman. A tehén erős. Te ökörlel, te hülye! Most te? Na, haladjam, ha? Na, Most te? rá vagyok szétrepülni a szar. Na. Most te? Nem. Várja. Várja, alatt. Várja. Na, Várja. mehet? Csikós László megpróbálja széttörni ezt a deszkát. Szeret, gyerünk. Szeret Dankó utca 7. Kis terenje. És ő Herkulesnek érezte magát. És ő Herkulesnek érezte most magát. Nézd. De még nem törte el rendesen. És merepesztette. Ne úgy, fordíts magad. De ő most Herkules. Fordíts arra, ne úgy. Ő a Malvi, ő a... Az a Csonti. Szép, pussi rá. Megrepesztettem. Pussad meg. Eltörik. Kezébe gelte. Most átjött.